Sziasztok, én Zsolti vagyok, mellettem pedig Jázi ül, és ez most kártyatrükkök lesznek. Ugye Jázzal segítem. Itt van nekünk 2, 4, 6, 8 darab lap, nem több, nem kevesebb. Ugye meg is mutatom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8 darab lap. 8 darab lapot meg is keverhetem. Most légy szíves, Jázi, húz egy lapot. És jegyezd meg, mutasd meg a kamerának. Jó. Jó. És légy szíves, tedd be ide. És most rákeverek párat. És az alsó 4 lapot felfordítom, jó? Ha benne lenne a te lapod, ne szólj nekem, jó? Ugye itt van 4 lap, felfordítom. Benne lenne, ne szólj. Az volt 4 lap, ugye? Nem. Ide leteszem. Itt további 4. Megkérdeztem, hogy még beláttad a te lapod? Ebbe, vagy ebbe? Ebbe? Nem. Jó. Most ebből kiveszem a te lapodat, megfordítom, és átrakom ide. Hát viszont ebben 4 lap volt, ugye? Igen. Megnézed, hogy ebben hány lap van? Nézd meg nyugodtan, mutasd meg a kamerának is. 3 lap. És az a te lapod eltűnt, ugye? Igen. Na, igazából nem tűnt el, hanem ugye megfordítottam, beraktam ide, ebbe a csomagba. Megnéznéd itt a kamera felett, hogy hány lap van benne? Igen. 5 darab lap. Az ő kártyájával együtt felfordítva. Ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok! Gyertek!